Om Agana Timirandasya Gananjadasya Chokshun Militanyena Tasmai Shri Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare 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 Rama, Hare Rama. Increasingly, people throughout the world are starting to slowly wake up and realize that their factories and offices cannot produce food. A világon körül emberek kezdenek fel ébredni arra, hogy az ő irodájuk és gyárjuk nem tudnak termelni ennivalót. For so long it's been so easy just to go to the shop on the street, to the supermarket and get your food and never worry about where it comes from or how it comes. Olyan sokáig olyan könnyű volt csak elmenni a saroknál a boltba, vagy a Tesco-ba vásárolni ennivalót, és nem kell megkérdezni, hogy honnét jött ez az ennivaló. Especially in the what are referred to as the traditional free market nations. Főleg az, ami van úgy ismerve, mint a szabad piaci országok. I remember Hungary during the communist days. It was different than the traditional free market economy. Emlékszem Magyarországot a kommunista idő alatt, más volt akkor, mint a szabad piac időkben, országok. Sometimes we would have meetings in Hungary and to invite all the devotees from other Eastern European communist countries. Volt, amikor itt volt Magyarországon gyűlés, és akkor meghívtuk baktákat más keleti európai országokból. We'd have them just nearby on the Balaton at a camp place. Itt nem távol Balatonban egy kampot tartottuk ezeket a gyűléseket. And all the devotees from East Germany, Poland, Bulgaria, they love to come to Hungary for one reason. És mindenki Bulgária, Kelet-Németország, Lengyelországból egy okért szerettek jönni. There was food. Mert volt ennivaló. They couldn't believe it to see shops full of vegetables and fruits. Nem tudták elhinni, hogy voltak boltok, amivel tele volt zöldséggel és gyümölccsel. There was food because of the unique brand of Hungarian socialism. Volt ennivaló azért, mert volt egy különleges féle szocializmus itt Magyarországon. And so many Hungarian households were making good money just by growing food around their house and selling it. És sok család jó pénzt csinál csak abból, hogy eladták a ennivalót, amit nőttek. But in places like the USA, UK, Australia, de helyeken, mint Amerika, vagy Anglia, vagy Ausztrália, people have become divorced from the land in terms of growing food many years ago. Ottan emberek elváltak a földtől, és hogy a földön termelnek dolgot sok-sok éve. For example, in the USA, less than 1% of the population is engaged directly in agricultural activities. Mind Amerikában kevesebb, mint 1% ember van közvetlenül kapcsolva ilyen mezőgazdasági tevékenységekkel. That means 99% of the people have no idea how to seriously grow food. Azt jelenti, hogy 99% ember nem tudják, nincsen semmi ötletük, hogy komolyan hogy tudnak termelni ennivalót. To have a little flower garden in front of your house, a few square meters, or grow a few tomatoes in the back of your house. That's not serious food growing.
hogy legyen egy pár virágkert, vagy egy pár paradicsomot a kertbe, az nem komoly mezőgazdaság. Now, in the past year, everyone is alarmed because the trend toward cheap food, which has been going on for 100 years, suddenly reversed. Mindenki megijedt, because ez a tendencia, hogy nagyon olcsó ennivalóra, ez most megváltozott. People were expecting problems with oil prices. Emberek várták, hogy lesznek a benzinárakkal probléma. But a sharp rise in food prices with no end in sight, they didn't expect this. De hogy ilyen gyorsan felmenne az ennivalónak az ára, ezt nem várták el. The most inconvenient truth is that if they would change their diet, there would be so much less food problems. A legkényelmetlen igazság, hogy ha emberek megváltoznák a diétájukat, akkor annyival kevesebb probléma lenne, hogy mit kell enni. I think many of you have seen that documentary, An Inconvenient Truth by Al Gore. Azt hiszem, hogy ti láttátok ezt a filmet, Al Gore-nak a filmját, a kellemetlen igazság. I can tell you a funny story about that. Mondhatok egy vicces mesét ezzel. It was right after the election, the presidential election in the USA between Al Gore and George Bush. Az utolsó, vagy a multi szavazás Amerikában Al Gore és Bush között, pont azután. So it was an extremely close election. Nagyon közel volt ez a szavazás. Very hotly debated who was the winner. Nagyon vitatkozták, hogy ki volt a nyerő. So they did some kind of vote recount or probably some cheating, and then they said that Bush was the winner, not Gore. Tehát átszámolták a dolgot, vagy lehet, hogy inkább csaltak, és akkor bejelentették, hogy Bush nyerte, nem Al Gore. So I was distributing books at the Los Angeles airport. Én akkor a Los Angeles repülőtéren osztottam könyvet. And when I'm really feeling inspired, I just go from person to person chanting, Gore, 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 Gore. Amikor nagyon lelkes vagyok, akkor megyek egyik embertől a másikra, és csak mondom, hogy Gore, Gore, Gore. And so I couldn't figure out why people kept looking at me like something was wrong with me. Nem tudtam, hogy miért néznek rám emberek, mint hogyha valami problémám volt. And then a devotee told me, you know, just last night the election was decided in favor of Bush, not Gore. So people are thinking you're in some kind of emotional distress. Szerintem Bakta mondta, hogy hát tegnap este elvesztette Al Gore a szavazást, és mindenki meg azt hiszi, hogy nem valami érzelmi problémában van. These guys going around chanting Gore, Gore. He can't give up on his candidate. Gore, Gore, nem tudsz lemondani róla.